Úristen, Superman, neked milyen izmaid vannak? Te szedsz valamit? Igen, spirulinát, ha már így kérdezed. Spirulina. Nem tudod, mi az? Ne. Na gyere, elviszlek egy helyre. Jó. És Superman, mi az a spirulina? Ez egy superfood. 60-70% a fehérje, tele van tápanyaggal, vitaminnal, szóval ez egy bombacucc. Wow. És hova megyünk, külföldre? Dehogy, ide menjünk csak Tiszaszigetre a gyárba. Ez egy magyar termék. Persze, 100%-ban magyar termék, magyar gyártással, de mindent látni fogsz, ahogy odaérünk. Még egy-két perc. Azt a... De jó, Superman, körbevezet? Na gyere, kövess! Úristen, Superman, ez annyira jó volt, ilyet én is tudok szerezni valahonnan? Persze, az Alga System oldaláról tudsz rendelni. Ennyi az bármennyit. egész? Ennyi az egész.